Üdvözöllek ismét a csatornámon, ma egy Akai GX630DB típusjelzésű orsós szalagos magnót szeretnék nektek bemutatni. Japánban készült, mint minden jó cucc abban az időben. Lássuk! Mint látjátok, így is egy gyönyörű készülékről van szó, de nem elégedtem meg ennyivel. Az interneten számos orsót, adaptert lehet hozzá kapni, így lettem én is egy párat. Alumínium színű, alumínium anyagú. Nézzük, hogy néz ki. Na, itt vagyunk, megjött a rendelés. Ugye ígértem, hogy sikerült alumínium NAV adaptereket beszereznem, úgyhogy és hogy sokkal szebb lesz majd a fém orsó a szalagos magnón, úgyhogy kezdjük is, bontsuk ki. Kíváncsi vagyok én is, hogy fog kinézni ez az adapter. Nem nagy doboz, nem nagyok az adapterek sem. Buborékfóliában, hogy kell.
Ez már látszik, hogy a súlyán is érződik, és látszik is, hogy fém, alumínium színű, fém színű, és tessék, itt van. Ennek a kibepattintásnak majd a felszerelésnél lesz lényege. Arról is nem sokára mutatom a videót, csak a másikat is. Természetesen kettő egyforma, két oldalra, bal és a jobb oldalra. Megjöttek az alumínium NAB adapterek, ezekre fogjuk most lecserélni az eredeti Akai NAB adaptereket. Lássuk, hogyan történik ez. Tehát a készülékkel visszacséveltettem a szalagot a baloldali orsóra, a jobb oldali orsó teljesen nyitott, nincs rajta szalag. Lefogjuk az alumínium orsót, van itt egy menet, ezt az óra járásával ellentétesen az ütközésig elcsavarjuk, ebben az esetben kinyílik az ár, és levehető az orsó a készülékről. Ugyanezt megtesszük a másik oldalon is. Magát az adaptereket a következőképpen oldjuk fel, lefogjuk ezt a nagyobb részt, ezt a belső nagyobb részt, a középső kis része szintén az óramutató járásával ellentétesen kinyitjuk, akkor az ár felold, és a adapter levehető a tengelyről. Itt is megmutatom a másikon, kicsit ráközelítek. Tehát lefogjuk a belső nagyobb részt a középső résszel, az óramutató járásával ellentétesen kilazítjuk, és ebben az esetben már eltávolítható ez az adapter a tengelyről. Mutatom az új adapternek a visszahelyezését. Ez egy kicsit más módon működik. Ez csak annyi, hogy feltesszük ütközésig a tengelyre. Van egy középső rugós rész, amit magunk felé húzunk. Picit elfordítjuk, és már rajta is van. Ugyanígy a másik oldalon is. Tehát a tengerre rárakjuk ezt a adaptert a megfelelő, illetve ebbe az egyetlen egy lyukba. Elfordítjuk, amíg rá nem koppan, kicsit megtartjuk, a középső részt picit kihúzzuk, elfordítjuk, és már rajta is van. Az orsó visszahelyezése. Következőképpen zajlik. Kívülről felhelyezzük, itt látszik, hogy van egy picike rés. Ütközésig elnyomjuk és elcsavarjuk. Lefogjuk az orsót és elcsavarjuk ezt az adaptert. Másik oldalon ugyanígy.
Picit ráközelítek ismét. Tehát ezt a bevágatokat kell ide a megfelelő részhez igazítani. Rajta is van. Elfordítjuk, és ebben záródik, szorul rá, szorul az orsó. Majd fogjuk a szalagot, és befűzzük a fejek elé. Hát a szalagfeszítőn, görgőn, el a fejek előtt. Szalag továbbító görgőnél. Föl a szalagfeszítőnél. Rá a orsóra. Hagyunk egy pici végét, nekem itt kifűzünk a szalagon, és kézzel manuálisan egy pár menetet tekerünk rajta, míg a szalagon lévő bevezető része el nem tűnik. De általában zöld, piros vagy sárga megjelenik a felmágnesezett szalag. Visszacsukjuk a fedőt, és ezzel kész van tulajdonképpen a befűzés. Megnézzük, működik-e, elindítjuk a lejátszást. Gyönyörű szépen fut, párhuzamosan, halkan, úgy ahogy kell. És ezeket cseréltük le. És így néz ki, amikor elkészült. Rajta vannak. Mutatom visszafele is, hogy működik a dolog, tehát amikor a két aluladapter van fönt, először is az a dolgunk, hogy visszatekerjük kezdőállásba, vagy valamilyen állásba. Az a lényeg, hogy az egyik orsón legyen az összes szalag. Jelen esetben most visszatekerem az elejére, tehát ez lesz üres, ez pedig a teli.
pár másodpercet, pár percet vesz igénybe. Szépen halkan teker, alig észrevehető súrlódással. Közben előkészítettem két eredeti alkai adaptert. Tehát visszatekerte a készülék az orsót, az egyik oldalon van, a bal oldalon van, a jobb oldali pedig teljesen üres. Ezeket ugye úgy kell visszarakni, hogy mint említettem, ezek csavarosak. Fölhelyezzük rá, ütközésig benyomjuk, ezt leszorítjuk, és a közepét rá csavarjuk. Ugyanígy a másiknál is. Ezt ugye majd kinyitjuk, mert fűzni kell a szalagot. Felhelyezzük az egyik orsót, a bal oldalit. Rászorítjuk, elfordítással rászorul, felhelyezzük a másik orsót. És elfordítással rászorul, majd elkezdjük befűzni a szalagot. Felrakjuk erre a jobb oldali orsóra, megtartjuk pár menetet, illetve egy-két menetet ráfordítunk, visszacsukjuk ezt a borítást, és kezdődhet a lejátszás. Nos, tehát ilyen lett a készülék az új NAV adapterekkel, remélem nektek is tetszik, szerintem nagyon impozáns. Ha nektek is tetszik, nyomjatok egy lájkot, és ha további ilyen videókat szeretnétek látni a csatornában, iratkozzatok fel. Sziasztok!